Elfogyott egy csomó termékem, újra venném őket. Elfogyott ez az Eucerines tusfürdő, ez egy ilyen tusoló olaj, amit én imádok ilyen olajos tusfürdőket használni. Ezt konkrétan imádta a bőröm, nagyon-nagyon pihepuha lett tőle. Az egyetlen hátránya, hogy még mindig van benne, viszont nem lett csavarható a kupakja, úgyhogy ezt a picikét azt ott kellett hagynom, de ez egy zseni termék. Következő két terméket így együtt mutatom, mert mindkettő mixa. Az egyik az a kétfázisú szemfesték lemosó, a másik pedig ez a hialuronsavas géles lemosó. Ez a kis szemfesték lemosó is my ride or die. Enélkül soha nem jövök ki a drogériából, akárhányszor megyek, mindig veszek egyet, mert annyira szeretem, hogy titkos félelmem, hogy valaha megszűnik, és nem lesz belőle több. Ez egy kétfázisú szemfesték lemosó, nagyon könnyedén eltávolítja még a vízállós minket is, úgyhogy kifejezetten száraz, érzékeny bőrre van, úgyhogy nekem ezt is imádta a bőröm. Elfogyott megint a NYX-es kontúr stickem, és megint ugye csak a kontúr fele, és az az igazság, hogy eddig ez volt a kedvenc kontúrom, és még mindig nagyon-nagyon-nagyon szeretem, de már rengetegszer mondtam, hogy én a highlighter feléhez hozzá se nyúlok, mert egyszerűen nem tudok vele mit kezdeni. Viszont ezt most nem vettem újra, azért, mert kijöttek a Maybelline-nek a lifter stickjei, ezekkel barátkozom most így kontúrként, és végül, de nem utolsó sorban kivégeztem ezt a Maybelline-es setting spray-t is, illetve egyébként még van egy nagyon mini benne, de már így köpköd, mert már nagyon a végén jár. Szerintem amúgy tartósabbá is teszi a sminket, de őszintén én amúgy nem is ezért használom, hanem egyszerűen olyan szépen így egybeolvasztja az egész sminket, hogy chef's kiss lesz tőle. Úgyhogy most, hogy beszámoltam róla nektek, ki is dobom az összes csomagolást, mert rájöttem, hogy én amúgy utálom ezeket tárolgatni, de mindenképpen szerettem volna ezeket megmutatni nektek. Írjátok meg, hogyha valamelyiket ti is próbáltátok, és szeretitek, vagy nem szeretitek. Legyen szép napotok! Puszi!